Sziasztok, testvéreim! Rali, köszönj be. Sziasztok! Hogy is volt az, hogy siet? Duplán megnyomod az előrét. Ez melyik is? Amelyiken van a bal kezed, Roli. Jobb meg bal, jegyezd meg. Belement a kaktuszba. Gyárjunk, öljük meg! Nyúlbőr. Na mindegy, akkor mi a neve a játéknak? Earn to die. Earth Day. Valahogy így kell ejteni. Earth Day. 2. második rész. Az kész. Amúgy kösz, hogy játszottál rajta, Roli. De hogy repül? Ja! Nem így. Hoppá, mit csinálja? Fejreálltam. Roli, fejreálltam. Blokk. De így blokkolok! Hát olyat is lehetett Minecraft. Én nyom kétszer. Ja, én rossz gombot nyomtam. Akkor az lehet. Melyik az előre? Ez a bal, nem? Hát tanuld meg, melyik a jobb meg a bal. Hát ez hogyan? Hát, 6-os vagy, Roli. És nem jön semmit. Nem, csak az, hogy 12 éves vagy. De tényleg mi lenne? Hónap átmennék hozzátok? Hát ez nem tudom, hogy elhiheted. Nem is tőlem. De melyik az előre? Milyen vagy átrepültem? Itt vagyok a Mexikónál! Szerencsét, mert fejlesztettem. Hadd üljek át ide. Amúgy én fejlesztettem most a boost. Azért jutottam át. Hadd üljek ide. Jaj! Jaj! Oké. Átküldte Roli a telódra. Nem, még nem küldte át. Amúgy fenn van már a vidid. Today. Róla nem tudja, mit csinál. 2. Első rész. Róla nem tudja, mit csinál. Nem van? Mi az a kérdőjel? R kérdőjel. Telomról mindig így rakja fel. De ugye tudod, hogy ez benne van a videóban. És? Amúgy 30%-nál tart. Map. Siess már! Ez ki? Fejlesztem boostot. Nekem boost kell. De melyik bomba siet? Kétszer megnyomod előre. Gyorsan. Érted? Wow. Ez az! Tomboly, ruhál ki gomboly! Vissza leestél földre, ügyes vagy. Hát, ha nem, úgy kell. Áj, te! Rori robbantás! Bum! Unod, kigyírlak falusi! Így, hogy így neki repülök, és akkor így elviszem. Közben már kés van a szívében. Hello, milyen napod volt, testvérem? Nem semmi, csak kés került a szívemben, jó? Jaj, most műtöttek! Jaj, kinyírtam egy malat. Hallod, busz beakadt! Ez hogyan? What's this? Arszol. Viszket a hátam, már nem. Akit te Nem, Roli 30%-on múlt. Amúgy meg feladta a videódat. láttam. Videódat. Ügyes, hogy minden. Ja! Hey, hova tűnt a vaskardon? Kidobtad, te állat, B-vel dobott ki. Nem hiszem, hogy kidobtam, az előbb mutattam az inventorimba. Akkor oda tetted Y-nal. Y. Nem, nincs ott. Akkor szopi van. Kidobtam. Az kemény! Háttal mentem le. Figyelj is a teteje! Minek? A kocsinak. Az hogy? Úgyhogy... Bú! Adja vas diakardot, akkor már. Lefele. Na miért nem? Ja, leszettem a boostot. Kérdezem, miért nem megy a boost? Hogy szedted le? Hát úgyhogy fejjel felé mentem le a dombon. Dia! Kérem. Diakard. Hopp, az még jobb. Megítem az arcára. De az a durva, hogy a bárány együttéssel meghal diakarddal meg vaskarddal. De akkor a többi hogy nem? Úgyhogy ezeknek több az élete. De miért? És mindegyik kettőt adott. A csirkét kézzel kell... Figyelj, így! Oh. Beakadásszerűen.
Jó fejed, de. Mennyi az idő? Ott van melletted az óra. Azt, amit kirobbantott! Hányra vagy? Repülök, repülj, felnyolj, szárnya, és vége. Felresztem. Nem. Az kemény, a zombi a kemény, rám esett, ezt meghott. Az kemény. Utolsó. Most mit fejlesztek? Fejlesztek. Hallod? Páncél, Roli, páncél! Azt nézd meg! Figyeld már a hátulja. A ló a semmin áll. Az kemény. Már nem! Már a semmibe áll. Hely, menj már le! Na Roli, most már dupla páncélom van. Megütöttem a bokáját. Igen. Amúgy ha a fejére ütsz bárminek, az nagyobbat sebez elvileg, ne? Nem. Úgy van, hogyha ugrasz és közben beütesz. Igen. Jaj! Honnan esett le az a zombi? A semmiből, ide berakok illuminát Én az nézem, hol van egy falusi, hadd jöjjen meg, erre itt van. Erre nem ész alattad. Gyere vissza, meg szeretnél gyilkolni. Hova tűnt? Ja, a Kovács műhelybe ment, amit szétszedtem. Most repül? Ezt jól tudni. Hallod, én itt mit nem szedek szét? Szia, egyedül vagy. Úgy sajnállak. Egyedül is fekes vidám. Akkor. Mondjuk én mondom. Nem megy! Nyíljál ki! Mit Nyíljál fejlesztek? ki! Fejlesztem boostot. De mert nem nyíl ki. Jobb klik. Bal kéz, Roli. Bafle! Hagyjuk. Kiderült az inventory. Ezzel, Roli, B, ezzel üt. Hoppá! Ezzel meg jobb klik. Falusi, tudom, hogy itt vagy. Már kiment. Már kiütötted. Betörő vagyok, betöröm az ajtót. Nem az ajtón mész be, a falon. Az az igazi betörő. Az kemény! Az kemény! Az hogyan? Az nem is tűrhetne oda. De a falusi bennmaradt. Hé, testvér, jól érzed magad? Jól érzed magad ilyen kaktusz társaságában? De az nem is nőhetett volna oda, ez egy bug. Persze, észrevesz. De figyelj, én itt vagyok neked, jó? Üss ki neki a falat. Hadd egyék meg a zombit, mert este van. Nem, szerintem valamit egy biakardot. Megposszantod. Nem, odaadom neki, hogy égjen el. Nézd, Roli, boost. És eddig tartunk, most gurulunk lefelé. Gurultunk. Tessék, vedd fel! Öld meg, mondom, vedd fel. Vedd már. Akkor ne vedd fel, de azért... Hallod? És azért is oda ment a kaktuszhoz. Lehet, hogy ő a csaja. Ja, volt. Amúgy 19. napnál tartok. Ki a karda nem tudod szétütni, Roli. Szétverem itt a területet. Ja, az a te világod. Én világom megjelölök. Ja, ezek a határra. Ez az ország. Jó, azt mondtam, Tori. Úgy jelölték meg régen. Folyik a láva mindenfele, és azt mondják, hogy úgy szeretnek. Letörött a feje a zombinak. Szeretek úszni. Hallod, olyat szaltóztam most testvéren. Én megúszok a lábába, figyelj. Mit csinálsz? Hova megy ez? Várd meg. Még bemástam földbe. Várd meg, hogy hova megy. Na, végre robbant. Kaktusz. Mindjárt jó kaktusz. Honnan van egy nyúlósom? Onnan, hogy nem tudom. Lehet, hogy minden falusi adjának. Bementünk egy házba, mert szörnyekedtek. Mert mindegyiket szét lehet tenni. Ha, az elmenekült az összes. Hopp. Halálba. Van egy ház. Az hogy? Ez kemény. Ott van! Gratulálok, testvérem! Ott van! Vagy az pehén? És falusi lenne, ez egy pehén. Gyere ide, barátom! Nem bántalak, csak megütögem az arcod. Jó, belevérzel. Hoppa. Ott van! Ja, az egy bárány. Azt is lehet. Ah, Amúgy fejlesztettem 2-re a kerekét. pillanat, megyek kis inni. Oké.
Ez az ilyeneket fejlesztem. Aha, már jobban pattog tőle. Pillant. Pislant a Robi. Boom! Te zsírek. Boom! Hoppa. Na ez a videó ennyi lett volna. Tetszett, iratkozzatok fel és lájkoljátok. Sziasztok! Köszönjük szépen! Hello!